Köszöntöm a Szellem órájának nézőit a varsági fennsíkról, amely Európa egyik legnagyobb tanyavilágát rejti magában. Kevesen tudják, hogy Nyírő József egy itt élt vadőrről, Pálsári Dénesről mintázta híres mókás figuráját, az Ózbencét. Mai adásunkban ezt a nehéz sorsú, de káprázatos havasalját járjuk be, felkutatva Varság és a Nyírő közötti összefüggéseket, majd ellátogatunk Kolozsvárra, a magyar tanszékre, hogy megtudjuk, mit tanítanak ma Nyírőről, hogyan vélekednek róla a mai erdélyi rodalmárok. De mindenek előtt lássuk, hol is terül el és mekkora Székely Varság tanyavilága. Ha Székelyudvarhelyről Gyergyó fele utazunk, a Zetevárraljai gáthoz érve, a tó bal oldalán, az út a hegyek között Székely Varságra vezet. A szorványtelepülés 1907-ben szakadt el Oroszegytől, és ma 1500 állandó lakóval rendelkezik. A legtöbben, akik ide eljutottak, Varságot tulajdonképpen a központtal azonosítják, holott 9 jól elkülönülő tanyacsoportból áll. A központban található a polgármesteri hivatal, a templom, az egyik iskola, egyébként iskola még további 3 van a község területén, az orvosi rendelő, a posta és a rendőrség. A központ felett a Tisztás nevű település húzódik, ahol elsősorban pásztorkodó emberek élnek. A Tisztás a bolygó mezeiben folytatódik, itt rendezik meg minden augusztus első szombatján a vidék legnagyobb ünnepét, a Málna Fesztivált. A központtól balra a Lapos Magyaró és a Bagzos nevű tanyarész sajnos a vízhiány miatt kihaló félben van, pedig az oroszhegyi anyakösségből eleinte ide települtek az emberek. A központtól jobbra a Varság és a Régina pataka mentén haladva Tálasbércére érkezünk, ahol többségében zsindelykészítők élnek, majd innen az út tovább kanyarok forrás közére. A napsütésben párolgó zsindelytetők, a harmóniát sugárzó épületek, az erdélyi népi építészet remekei. Forrás közéről egy meredek kaptatón felmászva sólyomkő tárul elénk. Öreg haranglábja, temetőinek félköríves fakeresztjei felejthetetlenek. A temető mellett egy oroszhegyi kicsi háznak mondott egyosztatú ereszes épület áll. Ilyenek voltak az első varsági házak, amelyek a gazdasági épületek árnyékában húzottak meg, ma már sajnos csak néhány maradt belőlük, az itt látható is tudomásom szerint bontásra vár. Sólyomkő fölött a Paradicsomkertnek nevezett tanyaegyüttes, míg Sólyomkő alatt az alsó központ Küküllő fekszik. Székelyudvarhelyen a Nyírő család jó barátja volt a házfamília. Ház Rezső néprajzkutató fia, a ma 90 éves Ház Sanyi bácsi marosvásárhelyi otthonában emlékezik most Nyírő Józsefre. A legenda miért tartja, hogy Pálsári Dénesről írt a Nyírő az Ózbencét? Ő volt az, akiről sok mindent leírt. Mindent nem, de sokat leírt. Sokat lemásolt. A jó mondásokat, a székely embernek a jellemét, a gondolatmenetét, ritmusát, mindent, azt mind összeszedte. 2-3 helyet volt neki, még azon kívül olyan is, ahova engem nem vittek el, de édesapámmal mentek el. Ilyen vadőrök és effélék, úgyhogy székely emberek, és akkor ezekből adódott össze, és a történelem is úgy apránként összeradta, és fönt írta, udvarhelyt írta, fönt a felső, az épületének a felső szobájába. Említette, hogy Pálsári Dénesen kívül volt egy másik vadőr is. Ki az? Igen. Hazug Pista. És ő neki is szerepe lehetett az Ózbence megírásában? Persze, hogy jó. Egész bizonyosan. Hát ezt már én nem tudom megmondani, mert én Pálsárival, a Hazug Pistával nem beszéltem. Az egy idősebb ember volt, édesapám járt oda ki, ő festett ott, meg amit faragott, akkor azt lerajzolta, és másféle. Szóval ott egész más volt a kapcsolat, de szeretett elmesélni dolgokat, mindig édesapám azt mondta. Olyan ízletesen mesélte el a gyermekeknek szóló meséket is. Ez Hazug Pista? Nagyokat mondott, akkorákat hazudtott. Aztán úgy maradt rajta az a név, hogy Hazug Pista. Ő is Varságon élt, Hazug Pista? Ott. Tehát a Pálsári Dénes és Hazug Pista kettőjük figurája lehet az Ózbence? Is. De nagyon sok is.
mert nem lehetett egyre adni az egészet. Ő rendszeresen járt fel a Pásári Déneshez? Hát nem rendszeresen, az úgy kétszer, háromszor egy évbe, de csak elment. Valami alkalommal valakiket vittek, vagy papuk mentek föl, vagy effélék fölütették a szekére, nagyon szívesen, és vitték, mert mindenütt beszéltették, hogy na, mondjál valamit, Jóska. És akkor Jóska mondott nagyokat, akkorákat, hogy... Ő járt Sikasszóba is, a Hargitára? Merre járt még? Hát a Sikasszóba voltunk együtt, és a Hargitára nem nagyon voltunk. Tehát ő inkább Varságra járt. Ugye Varságra az embereket keresgélte ő. Mindig meghallotta, a fát árult bent a városba, akkor rögtön oda ment, megkérdezte, hova van, hogy fiam, ide való. No, aztán még hol laktok, és akkor megkérdezte, és akkor elment és meglátogatta őket. Mire alapozzák, hogy Pálsári Dénesről írta az Úsz Bencét? Hát azért, mert ő Pásári Dénessel találkozott, és volt nála. És ő ajánlotta be a Júlia szép leányba, hát Jóska már egy izé volt, egy résztvevője volt az egész Júlia szép leánynak. Ez egy színházi előadás volt? Udvarhelyen? Egy színházi előadás volt, azt ő írta. És Udvarhelyen. Még arról volt szó, hogy feléveszik, és nem engedték meg, hogy Udvarhelyen előadják Júlia szép leányt. Egy avatőr keresték Gyulával, nem tudom ismerősé, az volt a törzsőrmester. Mi voltunk a diákok, a katonák, és táncoltunk is egyet. És Pásári Dénes hogy került ebbe az egészbe? Pásári Dénes úgy került belé, hogy sok mindent mondott olyan dolgot el Jóska bának, amit ő megírt, és mint alapanyag, mint alapember, hát őt vette mindenütt előtérve az ő beszédjét, mert én ezt tudom, hogy maguk mit akarnak tőlem tudni. Mert hát én annyira már tájékozódtam, hogy tudom, hogy a székre B nem szabad ülni, mert ott puha. Csak a szélin a korfájára. Úgy csináljuk. És úgy csinálták a harisnyát, úgy csinálták. És újjal, két új, arasz. Ilyen méretei voltak, mikor levértek. Nekem is egy harisnyá volt, hogy 15 évig hordta. És ez Pásári Dénes készítette Sári a színdarabhoz? Dénes csinálta a színdarabhoz az összes harisnyákat. Amit Nyírő írt? Harisnyákat. Ja, Nyírő írt, és Nyírő volt a felelős. Ő írta a darabot is, ő írta. És ez a Sári Dénes bár, ez a vadász volt, vadőr volt. És az állatokat kicsi korában megfogta, és hazavitte, és bétette a pincébe. És ott egyformán volt róka, farkas, bárány, minden az Isten csodája. Soha nem volt semmi veszekedés köztük. Volt egy ekkora mackója. Láttam, én is láttam, bejártam oda. Úgy be tudtunk menni, hogy vittük a lámpást, és akkor megvilágítottuk. Itt van az, ott van az. Az állatokat, amikor az állatok már kezdtek annyira nőni, hogy már faj képesek voltak, akkor próbálták az ajtót vakargatni, körbölni, döfködni, meg minden, és aztán akkor ki engedte, elengedte őket, nem ölte meg. Hogyan emlékszik ön vissza Nyírő Józsefre, az íróra? Hát Jóska bára, vártuk mindig, hogy valami jó nagyot mondjon. Akkorákat az észrevette, hogy mi figyeljük, és akkor ő mondott olyan meséket, történeteket, ki tudja, honnan szedte össze, azt nem mondta sose. De olyan taglalással és olyan ízzel mondta el ezeket, hogy azt csak ő tudta úgy. És ez volt az, hogy oda jött az édesapámhoz, és vele beszélgettek majdnem minden nap. Nagyon sűrű járt oda. Aztán jártunk, párszor el kellett menni a kocsmába is vele, mert édesapám már nem bírta. És akkor aztán mentünk, hol öcsém, hol én, felváltva. Illus néni megkért, hogy ügyeljünk rá, hogy nehogy valami szavárságot csináljon. Puharat, rágió, vagy efféléket. Csinált ilyet?
megrágta. És borzalmas volt, szóval. És mikor aztán elkezdett egy kicsikét többet venni a rendesből reggel felé, akkor mindenképpen ölök, megint megölök váma egy embert. Hazament, és minden regényébe egy ember meghalt. És ez volt az, ami kiért, édesapám azt mondta, hogy írjál egyszer egy olyat, ahol nem ölöd meg a főszereplőt. Valahogy puhábban kezeld a dolgokat, jobban tetszene az embereknek. Ha már annyit beszéltünk Nyírőről, nem tudom megállni, hogy ne látogassunk el Kolozsvárra, Magyar Katedrára, és ne nézzünk utána annak, hogy mit tanítanak ma Nyírőről, és hogyan vélekednek róla a mai erdélyi irodalmárok. A tanszéken Nyírőt tanítják, foglalkoznak Nyírővel? Tehát előfordulhat, hogy tanítják, kötelezően ezt nem mérjük elő. Választhatják a diákok a transzilvanizmus nevezetű tantárgyat, vagy a kisebbségek irodalma nevezetű, minden esetben fél éves tantárgyat. Ezt tanította már Láng Gusztáv tanár úr, Kántor Lajos, Gyimesi Éva, most Balázs Imre József tanítja. Itt mutatott egy gyűjteményt, amiben látom szerepel, amit a középiskolásoknak ajánlanak. Ez micsoda? Többféle szöveggyűjteményt lehet nekik ajánlani. Mostanában a magyarországi könyvekkel kapcsolatban itt valamilyen rossz ízű vita is folyt, de kevés tankönyv van, és elég kevés szöveggyűjtemény. Ezt nagyon sikerült sorozatnak tartom. A Helikon hasábjain közölte részletekben gyakorlatilag 90 óta az anyagát ennek kályakabantal, és áttekinti egy jó válogatásban a ma már klasszikusnak tekinthető irodalmi darabokat, Valasi Bálintól egészen Szilágyi Domokosig. És hát ebben a válogatásban szerepel Nyírő is, ami azt jelenti, hogy ez a irodalomtudós Jakab Antal fontosnak tartotta a szerzőt, javasolja iskolai használatra, és tehát tanár is felhasználhatná. Az irodalmárok ön, mint költő, hogyan ítéli meg Nyírőt? Az én számomra nem annyira ez a valósággal összekapcsolhatósága, ami kedves, hanem egyik-másik szövegnek a meseszerű bátorsága, a szerkesztésben felfedezhető ötletek. Ilyen például a kopjafák megoldása, amely valójában a mindenkori történetigényünket elégíti ki. Szinte csak a halálról beszél olyan értelemben, hogy kiinduló pontja, a látható sírjel, és végig az életről beszél, mert megeleveníti azokat az emberi történeteket, amelyeket lezárt egy-egy ilyen sírjel. Mindenképpen van valami hajlama arra, hogy a szokatlant, a tragikust, az egyedit, a szinte mítoszba illően szokatlant megragadja és felmutassa, nagyon erős a képilátása, és sokkal kevésbé játékos a szövege, mint a Tamási Évád, nagyon erősek a rokoni szálak a kétféle szöveg között, még témában is lehet találni egyezéseket. Valóban kiindulhatunk abból is, hogy ennek az embernek volt egy olyan meggyőződése, hogy a székelység teljesen önálló,
népcsoport mindenestől, hogy talán önpusztító, hogy nem is akar megváltozni, és ha van is valami megrázó hősiesség ebben a hagyományos életformában, de az halálok sorozatához fog vezetni. Elmondhatjuk azt, hogy elfeledtük nyírőt, vagy ez nem állja meg a helyét? Most már ez a többes szám nem állja meg a helyét, mert tudjuk, hogy milyen sokféle olvasó van, milyen csoportok, milyen nemzedékek, milyen érdeklődési körök vannak, és ennyire általánosítani nem érdemes. Van egy olyan nemzedék, aki nyírőt ezelőtt jó néhány évvel a hátsó polcról végre boldogan az elsőre tette, vagy a pincéből felhozta, hiszen sokáig még a házban tartani sem lehetett, és van olyan tanár, aki szívesen beszél erről a személyről, vagy tanítja a műveit. Én azt hiszem, hogy a magyar olvasó fel fogja fedezni sok művét, tehát az a gyerek, aki semmit se tud talán a világháborúról, Nyírőnek a valóban vitáktól sem mentes életinterpretációjától. Tehát nincsenek előzetes ismeretei, nincsenek előítéletei, hanem csak mint könyvet olvassa, azt fel fogja fedezni. Vannak önértékei. Mi tagadás, a feladatvállalása, vagy a döntése, vagy sorsa, rossz sorsa, nyomorúsága nagyon befolyásolja azt, hogy Nyírőt, mint alkotót, mint teljes életműsorozat létrehozóját hogyan látjuk. És hogy olyan lett az ő befogadása, vagy ismertsége, ismeretlensége, amilyen lett, abban nagy része van annak, hogy ő éppen akkor élt, amikor élt, hogy a második világháború után kommunizmus következett, hogy vele nem lehetett foglalkozni még egy életrajzi rekonstrukció erejéig sem. Tehát ez a hírzárlat, ez a legritkább esetben használnak, hogy valakit olvassanak. Az biztos, hogy éppen minden könyve nem a legjobb, és az is biztos, hogy két külön irányt képviselhet Nyírő, mint író, és Nyírő, mint politikus. Nagyon, nagyon fontos kérdése az irodalomtudománynak, hogy ezeket egymással összekeverjük-e, vagy pedig el tudjuk egymástól választani. Nyírő József Úsz Bence című regény 1934-ben jelent meg. Most, 70 év elteltével annak járunk utána, hogy mit tanítanak a Varsági iskolában Nyírő József munkásságáról. Hadd ezt figyelem magam, sajnos semmit. A tananyagban nem is szerepelt Nyírő. Én 1980 óta tanítok itt, de hadd mondjam el, hogy az egyetemen sem tanultam Nyírőről. És a 90-es években jelentek meg először nyírőkönyvek nálunk, és tudomásom szerint a mostani középiskolai anyagban szerepel ugyan a 12-es tankönyvben egy nyírő novella, de nem kötelező érettségi anyag. Tehát részben van szégyenérzetem, mert tudniuk kellene a gyerekeknek valamit Nyírőről, de hogy őszinte legyek, meg lehet kérdezni, alig ha tudnak Nyírőről. Bármit is. A szöveggyűjteményük most tartalmazza fakultatív módon, olvashatnak Nyírőtől. Olvashatnak, sajnos az olvasás az nálunk, varsági viszonylatban az a legutolsó. Tehát itt a megélhetés a gyerekeket is arra kényszeríti, hogy a tanulás a legutolsó, a munka is ismételten a munka, értem alatta a mezőgazdasági munkát. És olvasni még a kötelező házi olvasmányokat is csak egy néhányan olvassák el. Ön elég jól ismeri a varsági embert.
Ismerik az Úsz Bencét, mint könyvet? Tudnak valamit erről a műről? Hát, nem mernék pontos választ adni, mert nem beszélhetek mások nevében, de szerintem a felnőtteknek egy kis százaléka ismeri a könyvet, de a többség nem. És a legendáról, hogy itt élt Pál Sári Dénes, erről tudnak valamit? Erről tudnak, erről már többen tudnak. Sajnos elég keveset. Illetve elég homályosan. Az az igazság, hogy aki a könyvet elolvasta, én nekem például igen nagy élmény volt. Újra is olvastam. És a rokonok, a leszármazottak tudnak többet róla, de a közember az nem. És az értelmiségi, ami hát itt elég kevés szám szerint. Vajon Nyírőnek a szelleme újra élethet itt Varságon? Szerintem újra élethetett volna akkor, amikor az iskoláknak neveket adtunk. És ez elindult a 90-es években. És itt valahol lelkiismeret furdalást is érzek, mert ezen lehetne vitatkozni, hogy a Varsági iskola miért nem viseli Nyírő Józsefnek a nevét. Az önök iskolájának mi a neve? Körösi Csoma Sándor nevét viseli, amire ugyan büszke vagyok, mert példaképemnek tekintem valahol, de nem annyira miénk. A községnek nincs egy olyan személyisége, aki jobban megérdemelné, akinek nagyobb kötődése lenne Varsághoz, mint Nyírőnek, vagy pontosabban Úsz Bencének. Megmondom miért. Körösi Csoma Sándort igen nagyra becsülöm. Többé-kevésbé ismerem az életművét, de ahogy a Nyírő megmintázta az itteni havasi embert Úsz Bence személyében, ez példátlan. Az a humor, az a derű, az a mókázás, ami ebben az emberben fellelhető, és az az életkedv a nehézségek ellenére, ami ma is megmaradt, ez szerintem sehol nem lelhető fel, és Tamási nem a miénk. Ugyanakkor Körösi sem a miénk. Háromszéki. És ahogy a Máréfalvi iskolát merték a Nyírő nevéről elnevezni, gondolom több kötődése van Varsághoz, hiszen Nyírő sokszor járt Varságon, és amint a könyvből is kiderül, teljesen baráti viszonyban volt ezzel az Úsz Bencével. Nincs nekünk, akibe kapaszkodni. És a községnek nincs egy neves embere. Ha összeszámoljuk, több mint 30-an végeztek egyetemet, főiskolát, de nem jutottunk tovább, mint tanárok, mérnökök, jogász van közöttünk. De Úsz Bence a miénk, aki hasonlít ránk, illetve mi hasonlítunk rá, az utódai, a gyerekeink tovább viszik az ő humorát, és azt a kemény akaratot és életerőt, ami utánozhatatlan. Ilyen kietlen körülmények között is az embereknek ma is kedvük van az életre, ami tényleg manapság nagy dolog, hogy bálba járnak, hogy összeülnek, a farsangot kihasználják, úgy, mint régen. A nyáron Jászberényben találkoztam Kallós Zoli bácsival, és Zoli bácsit nem ismertem, csak a televízióból, meg a könyvekből, és egy hosszasabb beszélgetés alkalmával derült ki, hogy én Varságról vagyok. És Zoli bácsi is azt mondta, hogy voltam Varságon, és tudod, kinél voltam? Úsz Bencének az unokájánál. Tehát ez valahogy így folytatódott, hogy Úsz Bencének volt egy fia, meg egy lánya. És a fia azt hiszem, hogy teljesen elleste tőle ezt a mesterséget, tehát ő is annyira ismerte az erdőt majdnem, mint a tenyerét. És ez így megy tovább, mert érdekes módon Úsz Bencének úgy a fia, mint az unokája, sőt, azt hiszem, hogy a leszármazottaira is, már a fiú ági leszármazottakra rámondható ugyanez. Hogy ilyen halász, vadász, madarászok kitömik ma is, hogyha megfoghatják a vadpávát vagy a mogyorótyúkot, tehát a gének valahol öröklődtek. Szőre, bőven, sétálgat egy pár.
Vásári Dénes unokája, Tifán Irma néni nem messze nőtt fel nagyapja tanyájától a varsági Bagzosban. Ma egyedül él családi otthonában, a tisztásnak nevezett anyavilágban. Nyírő adott egy könyvet a nagyapjának. Igen. Mit adott neki? Hát egy könyvet, azt tudom, hogy a boríték egy apjú posztóból volt, és egy székely ember volt rajta. Tehát azt gondoltuk, hogy nagypapámot jelképezi, és ő nem akart, nagyon dugta, nem akarta adni, nem is vette úgy fel, hogy vagy nem is szabadott. Én azt mondom, félt, ugye a törvények olyan szigorak voltak akkor is, már akkor. Mi azt nem tudjuk, hogy azt tudom, hogy 44-ben, mikor román világban. Akkor lett azt hiszem vége az ő szolgálatának, mert ő azelőtt is szabómester volt, ő Zetalakán tanult, és utána is, ahogy ugye onnan eljött, csak azzal foglalkozott szabott, vart, férfi öltönyöket. Vart? Vart, igen, az, itt ványolódott posztó, harisnyák, nadrág, kabát, ilyesmivel. És közben kijárt a Bogdánba is? Hát ő elmenegetett azért, hogy szétnézzen, de minket soha el nem vitt. Tudom, hogy olyan dolgokat mondott, hogy azt mondtuk, hogy nem létezzik. Mi volt ilyen? Hát, például, ez már akkor történt, mert ő harangozó is volt, no, fiatal korában ő már mindent megpróbált. Harangozó volt, kérdezték, hogy Dénes bácsi nem fél maga a templomba bemenni harangozni is. Ő nem, mert el is kellett harangozzon. És akkor egy kemény fiú, jó, így mondta, egy jó termet fiú, azt mondta, hát ő nem merne bemenni éjjel templomba. Na fogadjunk, és fogadtak, csak akkor azt mondja az nagypapám, nyugodtan bemehetsz, hát ott nem történik semmi. És na, azt mondta, akkor holnap ilyen én harangozok. És nagypapám elment, rákot, itt a patokban ismeri rákot, rákot fogott, sok apró rákot. Bevitte a templomba, és a hátukra kicsi gyertyát oda ragasztotta. És akkor elengedte. És akkor éjjel ment harangozni az a fiú, és mikor kezdte a rákok mászkálni, és világítani, úgy megijedt, hogy a toronyból leesett, szinte belehott, úgyhogy nagypapámot majdnem bezárták, ilyeneket csinált. Akkor a halottatnak megkötte a kezét, nappal ugye elment, hogy látogassa meg, megkötte a két kezét, és este figyelte, amikor begyűjtek virasztani, akkor a cérnát kihúzta az ablakon a salukáterne, vagy zsalukáterre mondják, és akkor meghúzta két kezét, a halott felült. Hát mindenki majdnem megőrült. Mikor meghalt nagymámám, képzelje, féljött, hogy jelentse be a plebánián. És azt mondja a papácsinak, hogy az Isten megházasodott. És hát hogy ment ilyen Dénes bácsi? Elvette a feleségemet. Na, ezzel jelentette be, hogy meghalt a felesége. Mikor jöttek temetésre, hát ugye odafent lent kell, mindenki otthon rovatalozza el a halottját. Öltözött át a babács is a zinget, persze, hogy kívülkében is. A plébános úr a gúnyáját fordítva vette, azt mondja, az inget külje felejtette, no, tudják, a kacagság. És akkor azt mondja, maguk akkor énekülnek, mikor mások sírnak. Hát mondom, ott is az embereket meg nevettettek. Jó, kenni ember volt, szerette, az unokákat szerette, pláne én, hogy volt, amely kicsit tehetősebb volt, én úgy egy munkában mentem 16 éves koromban a tanácshoz, közigazgatási referens, hát engem nagyon szeretett, hogy valaki a családból valamire viszi. Én aztán szeretett engem, mondom, hogy ekkora hóba jártam munkával, lánykoromból, de lent Bagzorban, nadrág nem volt, de ő nekem csinálta egy harisnya, hogy ne is látszódjon, hogy ne is váltok, hogy töretni kellett nagyhovát. Szegény csinált nekem harisnyát olyan posztóból, és aztán ruhát rejött, hogy nem látta senki, hogy mi van rajtam, de csizmát húztam, de így tudtam nagyhova jönni. Thank you.
Már szó volt adásunkban Pál Sári Dénesről, a néhai vadőrről, Húsz Bence alakjának megihletőjéről. Milyen egy mai varsági vadőr élete, és mennyiben különbözhet munkája híres elődjétől? Egy remek emberrel, Tófalvi Lajossal ismerkedhetnek most meg. Idős bácsitól hallottam, szóval aztán utána édesapám is elmondta, hogy egy ilyen tanyai lakáson, ilyen szénatároló, fel volt írva a gerendára, hogy máma Szent Győr napja, az udorba se széna, se szalma, és a szilon az ökröt megbírja. Ez Szent Győr napja általában ugye az állatokat akkor szokták kihajtani a legelőre. Az április 24. És akkor a hó volt akkor még, hogy abszolút zöldfüvet látni nem lehetett a területen, és a takarmány elfogyott a széna, és olyan kemény volt a hó, szilonnak azt nevezzük mitten, a nap megsüti a havat, a teteje megolvad, éjjel megfagy, és annyira megkeményedik, hogy a 4-5 mázsás ökröt megbírta az az erős szilon. Szóval voltak ilyen nagy havak. Arra akarnék visszatérni, hogy az idén is, szóval az ősszel elég korán leesett a hó, és nagyon kemény telünk volt. Ezt sajnos a vadállomány is megsínli, amelyek nem tudnak az etetőkre járni. De miért mondod, hogy volt? Már vég a télnek? Hát még nincs vége, nincs vége. Még sajnos itt nálunk még jó 3 hónapot. Február, március, április. Nálunk itt május 10-e előtt nem lehet tavaszra várni. Gyerekkori álmom volt a ló tartás. Mivel szüleim pedagógusok, nagy állatot, lovat, szarvasmarhát nem volt lehetőség tartani, és felfogadtam, hogyha egy mód van, lehetőség lesz, akkor én biztos lovat tartok. És utána, hogy elvégeztem az erdésziskolát, kikerültem, mindjárt lehetőség nyílott rá, hogy lovat vegyek, vettem egy csikót, és azóta lovakat tenyésztek. Volt olyan is, hogy 8-10 lovam is volt egyszerre. És egyedül jó magam, én rendezem. Én szeretem őket rendezni. Nem szeretem a közelségüket, a melegüket az állatoknak. Volt neked egy medvebocsod? Annyira bátor volt, és annyira szelid volt, követett engem, mint a kutya. Bárhova bementünk, kocsmába, épületbe. Olyan is történt, hogy kint hagytam, elszabadult, mert megkötöttem, hogy ne borogasson fel a házba semmit. És olyan is volt, hogy 2-3 ajtón kellett bemenjek, már annyira megtanult, az ajtót kinyitotta, és bejött utánam 2-3 ajtón keresztül is. És a kocsmába bement, mit csinált? Ült, mint egy kutya? Hát nem, futkározott ott az emberek, egyik embertől a másikig, megszabolgatta őket. Aztán volt olyan is, hogy aki sört üvegbe kicsit adott neki, megitta, szerette a sört. Aztán nem ügyeltem arra, hogy sokat ne kapjon, nehogy megrészekedjen. És a medvéddel végül mi lett? Hát a medve majdnem egy esztendős lett, és akkor a 91-ben a Petre Román volt a miniszterelnök, és oda akart ajándékozni a franciáknak. Be is vittem Bukarestig az Otopéni repülőtérre, aztán közben pontosan a taromosok akkor sztrájkba léptek, és állítólag bent maradt az országba. De a kilétére többet nem tudtam semmit. És hogy hívták a medvédet? Tündének nevezték. Nem akarták megváltoztatni a nevét? Mi történt Tündér? Hát sajnos, hogy tényleg volt egy ilyen rossz emlékem róla. Rossz emlékkel kellett elváljak tőle, mert amikor megérkeztünk, ilyen vasketrecekbe voltak téve. Abban az időben több medvebocs is került így ember közelébe, és rá volt írva az egyiknek, az enyém Tünde névre hallgatott, a másik Bence volt, harmadik Zsoli, és ott a minisztériumból egy illetékes azt mondta, hogy le kell vakarni azokat a neveket. És kérdem, miért? Azt nem mondott választ, azt mondta, hogy le kell
azt onnan pucolni, és mondom, én ezt nem csinálom, mondom, ez a medve erre a névre hallgat. Akkor ők ügyesen levakarták, és román neveket adtak a medvebocsoknak. És ez olyan, annyira rosszul esett nekem, hogy szóval nehéz szívvel váltam meg aztán végül is tőle. Végül mi lett a neve? Már nem emlékszem. Hát nem emlékszem, milyen nevet annyira. De mondtad, rosszul. Hogy a medve nem lehet magyar Romániába. Ja, így van. Így van. Te az Úszbencét mikor olvastad? Így emlékszel részletekre? Hát nagyon keveset, mert a múlt regimbe dugva index alatt lévő könyv volt, és Gyulagyék keresztapám katolikus esperesnél megvolt Székely keresztúron, Juhászontalna, és nála olvastam az Úszbencét. De körülbelül 25-30 évvel ezelőtt. Most így, mint profi vadászra visszagondolsz, Nyírőnek a leírásai mennyire szakszerűek? Hát vannak benne reális dolgok, de Székely humor... Keceg és dürüsszöl a szárnyával. Ezeket ma is így mondják? Keceg a csőrével és dürüsszöl a szárnyával. Igen, amikor leereszti a szárnyait, úgy, mint a hétköznapi ember, aki nem látott siketfajdot, a pulykához hasonlóan úgy a szárnyait leereszti, és ott még hó van, hóba is látszik a szárnak a húzása. Azt mondja, hogy gyertya szentelőkor a medve úgy elszopja magát, hogy akár kézzel is meg lehet fogni. Hát ez már nagyot mondás. Így, ahogy Úszbence megfogta a kántor urat, a medvéjét, úgymond nem lehetne itt medvét fogni. Gyertya szentelőkor. Nem. Hanem itt tartsa a népi hiedelem, néphagyomány, hogy ha a gyertya szentelőkor a medve kijön, meglátja az árnyékát, akkor még visszafekszik. Visszafekszik, mert azt jelenti, hogy még a tél itt nálunk még tartani fog egy jó ideig. Kedves nézőink, Nyírő József az Én népem című könyvében a következőket írja. A föld és a székely ugyanaz. Csak ez a nép ismeri igazán ennek a földnek titkát. A nép, mely minden nap üres tenyerét nyújtja feléje, kimerült testtel és kimerült lélekkel hanyatlik rá, de minden nap fel is támad rajta. Nem csak érzi, ha félig meddig öntudatlanul is, hanem valóságos vérrokonává válik mindannak, amit ez a föld magán, az egén, vagy mélyében, múltjában és jövendőjében rejt. Nem tudják kifejezni a székelyek ezt, de így érzik és így van. Soha nép igazabban és szebben meg nem testesített földet, mint ők. Kedves nézőink, a Szellem óráját látták, köszönjük, hogy velünk tartottak, viszontlátásra! Oh!